rövid életet szeretnék, és hogy senki ne emlékezzen rám, amit szerettem, eltették. Elvesztettem minden csatám, azt akarom, legyen már vége. Csak fájdalmat okoz az élet, de be vagyok zárva ide, nem szabadulok sosem. Az élet nem egy mese, szenved örökké a lelkem. Nem bírom, érzem minden percben, csak szenvedek csendben. Ha szeretetet éreznék, nem is tudom, hogy mit tennék. Védekezés miatt nem érzek semmit, tovább nem bírom, csak eddig. Régen boldog voltam, de mintha az nem is én lettem volna. Széttépett a hiány, cserben hagyott a világ.